Sziasztok! Megmutatjuk, hogy a bolti töltőt hogy kell a falra felszerelni. A töltő kicsomagolása után fogjátok meg a búrát, távolítsátok el. A jobb oldalán a töltőnek szemből a földelő kábelre figyeljetek, húzzátok ki. Utána a töltőnek a két oldalán van két imbus csavar, amit egy 5-ös imbus kulccsal ki lehet csavarni. Ezeket csavarjátok ki, és utána a töltőtől eltávolítható a fali konzol. Ez fog nekünk először kelleni, ezt fogjuk ide feltenni a falra. Körülbelül lehet a teteje 150 vagy 160 centi, kinek hogy kényelmes. Hogyha szemből áll vele, akkor lássa a kijelzőt tisztán, illetve a száját is. Illetve még van hozzá kábeltartó, azt 110 centire szoktuk kényelmesen rakni. És akkor megmutatjuk a felfúrást. Felmérjük a falra a töltőt, vízmértékkel beállítjuk, nagyon fontos, így amikor rákerül a konzolra a töltő, akkor a szemei és a szája pont középen lesznek. Bejelöljük, hogy hol fogjuk megfúrni. Fogjuk meg a töltőt, a kábelt, tegyük fel a kábeltartóra, töltőt szépen ültessük fel a 4 távtartóra. Ha a gép nem fér oda, akkor kézi imbusszal húzzuk meg. Miután a kábeleket oda vezettük a töltőhöz, tehát egy Ethernet kábelt és egy betáp kábelt, az Ethernet kábelt húzzuk be először a kis tömszelencén. A betáp kábel behúzása előtt vágjuk méretre, a kábel töltő elejétől 5 centire vágjuk el a kábelt. Kb. A kábel végétől 15 centire blankoljuk meg, hogy a kábel majd bejön a tömszelencén, maximum 5x6 négyzetmilliméteres kábelt tud befogadni a töltő. Azt a kitöltőt egy kicsit meg kell húzni, és utána elvágni. Kis szilikonsprézt fújjunk a tömszelencébe, meg a kábelre is fújhatunk, és utána nagyon könnyen be lehet húzni a töltőbe. Vegyük rá a közösítő érvékhüvelyt a ház földelő kábeléről, krimpeljük meg a kábeleket. Ugye amit közösíteni fogunk, azt egy picit hosszabbra kell, mint alapból krimpelnénk, hogy szépen belemenjen a közösítőbe. Préseljük rá az érvékhüvelyt, és vágjuk le a kábel végét. A lecsippantás után akkor igazán jó, hogyha egy kicsit össze van préselve az érvékhüvely vége. Helyezzük rá a többi kábelre is az érvékhüvelyt, kicsit kilóg a kábel a végén, az a jó. Préseljük meg, és utána vágjuk le a végeket. Körülbelül 1 centis érvékhüvelyek elegek. Tehát egy közepes lapostfejű csavarhúzót dugjunk bele a sorkapocs kinyitó nyílásába ütközésig, majd forgassuk el jobbra a csavarhúzót, így kinyílik a nyílás és könnyen bedugható a kábel. Nem kell leszerelni a töltő előlapját. Figyeljünk a fázis sorrendre, és ne cseréljük meg a nullát a fázissal. Itt 2 Ethernet kábelt lehet behúzni, az egyiket a Modbus csatlakozóba a külső mérőhöz, vagy a MID hiteles mérőhöz, azt ide kell bedugni, az AB-t, illetve ez lesz majd az Ethernet kábelünk az internethez, ezt is vágjuk vissza kb. 15 centire az előlaptól, és utána helyezzük rá a csatlakozót, majd dugjuk bele alulról a töltőbe. Kicsavarjuk a búrának a földelő csavarját a házból, utána a búrát, mint egy kis sisakot ráhelyezzük a töltőre, figyelünk a földelő kábelre, és a földelő kábelnek a saruját felfele elvezetve becsavarjuk. Érdemes a szigetelés gumiját körbe szilikonsprével bekenni, könnyebben fel tudjuk helyezni a búrát. A búra ráhelyezésénél figyeljünk, hogy a kábel oldalt el legyen vezetve, illetve alul ne lógjanak ki a kábelek. Miután ráhúztuk, a búrát fordítsuk teljesen balra, nyomjuk rá, és most forgassuk el. Miután a búrát ráhúztuk, a két oldalán található csavart húzzuk be egy bitfejjel. Ez fogja megakadályozni, hogy a búrát le lehessen venni ezeknek a kicsavarása nélkül. El kell tűnnie, a töltő síkján belülre kell kerülnie.